Szóhi emberek, ez egy újabb Sprocket videó, és most két tankreplikát fogok megcsinálni. A komment szekcióban kaptam egy olyan ajánlatot, hogy építsem meg a Tiger P tankot. Én eredetileg nem akartam megcsinálni, mert ugyebár nekem már van egy sima tigrisem, és a kettőnek ugyebár ugyanaz a tornya van, és abból nem tudnék egy érdekes videót csinálni, hogy megcsinálom a tanktestet, és csak szimplán rávaszom ezt a tornyot. És aztán az elmúlt napokban kaptam még egy kommentet, volt sok választási lehetőség, de az egyik közülük a Coelian volt. És nekem van egy Panther tankom. Szóval, most akkor úgy gondoltam, hogy csinálok egy olyan részt, ahol két tankot fogok megcsinálni. Először megépítem a Tiger P-nek a tanktestét, és egyszerűen rábaszom a tigrisemnek a tornyát, és megcsinálom a Coeliannak a tornyát, és csak szimplán rábaszom a Pantherom tanktestére. Szóval így két fél projektből tudok csinálni egy videót. Akkor ez lenne a mai terv. Oké, akkor kezdődjön a építkezés. Oké, akkor az az első dolgom, hogy ezt eltávolítom. Ez slab lesz, szokásos. És a Tiger P, ahogy nézem, körülbelül 3 méter széles. Körülbelül. És 6,40 méter hosszú, hogyha a ágyúcsövet nem számítjuk bele, mert akkor hosszabb egyértelműen. Oké, ez megteszi. És a Tiger P-nek a lánctalpa az furán néz ki, meg a tankteste is, de az jelenleg legyen lényegtelen. Most a lánctalppal legyünk elfoglalva. Mit szóltok? Szerintem ez kellőképp megfelelő. Oké, akkor most, hogy megvan igen, mindjárt kinyögöm, a lánctalp, jöhet a tanktest. Ez a tanktest front, ez működik. Nincs okom a panaszra, ez eléggé Tiger P-s stílusú, szóval ez egy működőképes design lesz. Nagyszerű, nem kell újból dizájnolnom ezt az egészet. És amit most meg fogok csinálni az az, hogy eddig kihúzom, és innen extendelek tovább, és ezzel azt érem el, hogyha később akarok Ferdinándot csinálni, akkor innentől hátrafele lesz egy területem, amivel tudok dolgozni, és tudok csinálni egy Ferdinándot. Ja, ezt nagyon jól megfogalmaztam. Elég gyorsan meglett a tanktest. Szerintem valóban egy jó döntés volt, hogy két tankot csinálok meg ebben a videóban. Most akkor jöjjön a páncélozás. Szóval az internet azt mondja, specifikusan a Blitz hangár, nagyon megbízható forrás, tudom, 200 mm, 200 mm, 200 mm, 80, 60, 40, 80. Teljes mértékben biztos vagyok benne, hogy ennek a tanknak a valóságban nem volt ennyi páncélja, főleg nem frontból. De hát megbízok én ebben a Blitz hangárban, annak ellenére, hogy nem jó ötlet. Szóval, akkor most az a terv, hogy freeform torony, elmentem, és Tiger, elmentem ezt a Turret 1 néven. Oké, itt van ez, és Turret 1. Itt is van a Tiger P, és ez minthogyha egy kicsit
nagy lenne, mármint magasságra annyira nem, de szélességre nagyon, vagy lehet, hogy a Tiger P tankom nem eléggé széles, úgyhogy ezt így kiteszem így 3 méter szélességre, akkor nagyjából rendben van. Viszont most én valami olyat fogok csinálni, amit úgy hívnak, hogy egy Pro Gamer Move. Most már így már jól néz ki. Komolyan, ez volt a gond, hogy a torony magasan volt. Jól van. Nagyon ügyes Günther vagyok. De így most már tényleg, így most már jól néz ki. Csak egy kicsit ki kellett szélesítenem. Ki hitte volna. Most már megcsinálom a sárhányót, ami egyébként elég érdekesen néz ki a tanktest formája miatt. Oké, meg is van a sárhányó megcsinálása. Oké, akkor jöhet ez. 2 kis lámpa a tank frontján. Aztán Engine Advanced, ezt felrakom 2000 RPM-re. És ötletem sincs, hogy milyen motora van a Tiger P-nek, ennek utána kell wikiznem. Akkor összesen 610 lóerő van ebben a masinában. 612 egészen pontosan, mert 2 motora van. És ja. Szóval akkor mobilitás le van tudva. Transmission. Hát ez a rész, ezt ki kell vágnom majd. Na nézzük, ez működni fog-e. Ó! Dick elsőre. Konkrétan elsőre eltaláltam a gear ratio-t. Szóval előre száguld, amennyit 11 lóerőtonnás arányával. És hátrafele ugyanolyan gyorsan megy, mint előrefele. Ez történelmileg pontos, mert aki esetleg nem tudná, a 2 motor 2 elektromotort hajt meg, és ugyebár az elektromotorok tudnak előre-hátra menni ugyanazzal a sebességgel. Szóval a Tiger P előre és hátra ugyanannyival tud menni. A valóságban ez mennyi volt? 30 km/h? Egy kis meggyulladással együtt, teszem hozzá, de előre-hátra ugyanannyival tudott volna menni, hogyha nem gyulladt volna ki. Szóval ja, ezért ugyanolyan a hátra tolatás, mint a előre menetel a gear ratio-t nézve. Szóval akkor ez lenne a Tiger P-m. Ezt a videó erejéig késznek nyilvánítom. Persze miután végzek a videó megvágásával, meg mindennel, kicsit még kidíszítem néhány dologgal, de jelenleg ez kész. Akkor most jöhet a Flankpanzer 341 Coelian. Jól van, akkor itt is van a Panther tankom. Akkor a tornyot kicserélem egy freeform toronyra. Eltávolítok mindent innen. És akkor most már van egy teljesen semmilyen tornyom, és elmentem Coelian. Nem kértem apostrófot. Oké. Akkor most az a terv, hogy nincs terv. Viccet félretéve. Na, ebből a toronyból még lesz is valami. Ki hitte volna. Oké, ez így most már úgy néz ki, ahogy akarom. Nagyjából. És akkor most jöhet a fegyver része a dolgoknak, és azt úgy csinálom meg, hogy először ezt ide rakom. Csinálok egy ilyet.
Firepower. Ezt ide lehelyezem, csak ideiglenesen. És így ezt elforgatom. Nagyszerű, akkor most az a teendő, hogy ezt nem így, hanem így kiszélesítem 80 centire. És ez a henger kicsit kicsi, szóval akkor már csak annyit kell tennem, hogy ezt csak így ide helyezem, és megkezdődhet a munka magán a fegyver részén a dolgoknak. Igen, ezt nagyon megaszontam. Extend. Oké, akkor a mirroringot ki kell, hogy szedjem. És hogy az őszintét megmondjam, nem tudom, hogy ennek milyen hosszúnak kell lennie. Szóval a Coeliannak a fegyverpajzsa meg is van, és ezeket már csak el kell tüntetnem innen, hogy ne történjen meg az, amin jobb, hogyha nem történik meg. Tudom, nagyon bőbeszédű vagyok. És akkor most Firepower. Itt ezt Ó, ez így nem működik. Akkor így van, hogy meg kell csinálnom azt, hogy egymás mellett legyen a 2 gunmentlet. Képet nézve ez elégségesen hosszú. Oké. Nagyszerű. Jó úton haladunk. Firepower. A gunmountnak a torkját ezt leveszem teljesen, és átírom a constraints-et mindkettőnél 0 fokra. Így, hogyha mozdítom a tornyot, és vele együtt a gunmentletet, a részt itt, akkor miközben mozdítom, akkor nem fognak elmozdulni ezek a fegyverpajzsok magán a gunmentleten belül, és így meg lehet akadályozni azt, amit most elmondtam. Szóval meg lehet azt egyébként csinálni, amit eddig még nem mutattam meg, szóval itt van ez a Fire Delay nevű dolog, és hogyha 0,85-tel delay-elem ezt az ágyút, akkor az történik, hogy nincs parancsnoki kupola, szóval nem fog pontosan az történni, amit én akarok. Meg kell csinálnom azt, hogy legyen még egy loader. Akkor parancsnok, lövegkezelő, oké. Akkor a lövegkezelő mind a kettőt fogja irányítani. És meg tudom csinálni azt, hogy egyik lő, másik lő, egyik lő, másik lő, és ez becrashelt a játék. Oké, most, hogy így 3 perccel később a játékot újraindítottam és optimalizáltam azt, amit akarok mutatni. Amit akarok mutatni az az, hogyha lenyomom hosszan a tüzelési gombot úgy, hogy az egyik ágyú be van állítva a Fire Delay, akkor ez történik. Most hosszan lenyomva tartom a tüzelés gombot és felváltva tüzelek. Ez milyen menő már? Ezt még nem mutattam meg a csatornán, mert nem volt alkalmam, de ezért is választottam ezt a Coeliant, hisz meg tudom akkor ezt így mutatni. Szóval ez hihetetlenül menő, hogy ezt meg lehet csinálni a játékban. És hoppá. Akkor most az a terv, hogy beállítom a constraints-et ezen a tornyon. Oké. Én 5 fokos ágyús jelésre és 59 fokos ágyú emelkedésre jutottam. Most akkor egy vágás után láthassátok a kicsit kidészített tornyot. Oké, most, hogy egy kicsit ki is néz valahogy ez a torony, el is szeretnék köszönni. Mert megépítettem ugyebár a Tiger P-t, és megépítettem ezt.
Szóval, ennyi is volt ez a videó. Ha tetszett, dislike, ha nem dislike. Aki akar, le is iratkozhat. Győztök!